Sziasztok! Itt az utóbbi időben sok-sok izgalmas dolog történt, de most az az igazság, hogy hozok egy még érdekesebb és az elmúlt évekhez képest még szokatlanabb együttműködést és egy lehetőséget. Ez pedig nem más, mint a Vivo Magyarországgal való hosszú távú együttműködésünk, aminek során tulajdonképpen én azért vágtam ebbe bele, és amikor engem meghívtak a X200 Pro-nak a bemutatójára, akkor én úgy mentem el, hogy jó, hát nézzük meg, láttunk már telefonokat azzal, hogy nagyot ígérnek, sokat ígérnek, ilyen kamera, olyan kamera, nem tudom hány éve folyamatosan azt hallgatjuk, hogy na ez így veri a fényképezőt, úgy veri a fényképezőt, úgyhogy kíváncsi voltam, nézzük meg. És mikor először a kezembe fogtam a telefont és kipróbáltam, hogy hát mit tud például a zoom funkció, akkor szembesültem vele, hogy ez itt nem kamu. És ezen a ponton tulajdonképpen én mentem oda hozzájuk ott a rendezvényen, hogy srácok, ez nekem nagyon tetszik, csináljunk valamit. Ezt most azért tartottam fontosnak elmondani, mert tudjátok, hogy itt nálam azért nem sok szponzorált tartalom van, de ami mégis, az mindenképpen valahogy kapcsolódik hozzám, és csak olyan dolgot vállalok el, amiben hiszek, és amiben hiteles vagyok. Én tényleg láttam, hogy ez jó, ez nekem tetszett, és tulajdonképpen én tettem meg az első lépést feléjük, bízva abban, hogy ők is nyitottak lesznek rá, és mint ahogy látjátok is, ez az együttműködés elindult, és most kezdődik majd az a rész, hogy nektek is bemutatom, mit tud a kamera. Egy szó mint száz, az lesz a lényeg az elkövetkezendő 3 hónapon át tartó közös tartalomgyártásnak a Vivo-val, hogy bemutassam azt, hogy a gyakorlatban fotószemmel mit tud a telefon, és valóban mit lehet belőle kihozni. Ugye azt most milyen processzor van benne, pontosan milyen RAM, meg miket tudnak a technikai specifikációk, azt egyrészt fölmentek, meg tudjátok nézni, ha érdekel, másrészt erre már kitért az összes tech blog, aki ezzel foglalkozik, úgyhogy a telefonnak a többi része az most minket nem fog érdekelni. Egyedül egy dologra fogunk koncentrálni, ez pedig a kamera, és ezen belül is nem csak elmondom, hogy mit tud, hanem szeretnélek titeket kicsit megtanítani arra, hogy hogyan használjátok. Ugye ez azért lesz nagyon fontos, mert most már tényleg ilyen brutális eszközök vannak a zsebeinkben, és bőven több potenciál van ezekben a készülékekben, bőven több van a Vivo X200 Pro-ban, mint hogy csináljunk 3 selfie-t, vagy gyorsan kattintsunk valamit. Érdemes lesz kicsit megtanulni, hogy hogyan lehet belőle kihozni a legtöbbet. És én ebbe fogok nektek segíteni az elkövetkező 3 hónapban. És köszönöm szépen a Vivo Magyarországnak, hogy lehetőség nyílt velük a közös munkára.